énekel, Vituka? Mi? Ki énekel? Ki ez, aki énekel? A kakuk fia Bátáról! Nekem majonézes krumplik a CBA-ból. Egy ektó. Meg kurvára ki vagyok. Mondja meg, drága Istenem! Jött az életem, rácsuk az életem! Ne az életem! De mibe vagy, Vitu? Mibe vagy? Basszeg néha is. Tudod mi ez faszarú vagyok, basszeg? De elvileg ez 20 perc a gyógyszer. Ez? Hát ez 20 perc, akkor basszeg. 5 perc alatt galera tudom. Rohásaim tudom, akkor mindig azon, hogy a gondolom! Bánat öli a szívem, hogy fáj nagyon. Vajon ma mit csináljunk? Hozd az ollót a faszba. Vaj, levágom, basszeg. Töröd már meg a szád! Buzi. Aznak vagyunk tájban a nyugodza még, itt a néztalán. Én meg és nem is vagy, ne adjál el a magot, de ne rövidjék talán. Egy champániát villánél, a limonból megkusztam. Hát a zsené elnéztem atyúval, de mit tagadom. Majuszka, idź сюда, пожалуйста. Szuda, pajállusta! Hogy ez neki törömény? Majonézes krumplik, majonézes krumplik, majonézes krumplik, majonézes krumplik a CBA-ból.